Toljék le ülni. Gyere, fáj a pici láb. Fáj a pinduli láb, a szegényként, hogy tényleg a fáj. Most a front. Alig tud szegény, de azért az ennivalóra jön. Azért annyira... De még olyat csinál, hogy fekszik és jajgat. Szegény. Pipa biztos. Mi? Biztos pipa. Gondolom, mert ez rossz lehet neki. Ugye mi szegény? Hát, valahogy ez mindennek forrása. Erre gondolsz akkor is, ha te nem készítesz. Elképzeled, hogy milyen lehet, ha élőben játszod el valakinek. Hát a film az nem kezdődik, hát az hogy 9 óra 10 perc. Az élő koncert az mindig más. Hát egy film Valamikor valami. kínzó, zavaros, nehéz. De vannak pillanatok, Tudom, amikor hogy valami akár ilyesmi cím. látod, Van még benne film. amikor a közönség fel. Óriási. Jó, Istenem. Jó. Hát akkor egyszer bújjál ki, és csomagolj. De jó, tök szép van. Tényleg a pöttyösnek. Van itt ilyen, ezt szeretitek? Ez jó? Annyi nem kell semmi, nagyon Elég az? De ezt ide teszem, mert van még másféle is, de amelyiket akarjátok, ide teszem. megveszi a garnitúrát. Hanem nem szeretem, hogy nagyon lapos. Szóval nagyon lapos. Hogy jöttem, mi van? De hogyan csinálja a száját? Nézd oda. Milyen italt hozzak, gyerekek? Gábor, azt szeretem, mondtam. Mi kell, Nagyon Gábor? kis úriemberes. De Attila, mondd már, milyen ital van. Hát bármit, Kólát. üdítőt De hozzá. nem, hát amit szeretnek a kacini. Hát szeretik ők az üdítőitalt. Na jó van, de valamit akkor hozzá már be. Pillanat, csak most én a Gábort itt dirigálom. De az Eligazítás miért van. kell ez a... Mert miért gondolsz, miért? Mert egész nap a vállán tartja, letörik a hátra szerencsétlennek. Kinek? bírja? Gábornak, hát. Miért? Hát mert nehéz azért, mert kurva nehéz. Hát még amíg szaladgálunk addig igen, de hát már ott a vacsoránál talán nem kéne Mit, hogy érni. ezt is elviszitek? Ezt? Persze, ide rátesszük a videót, ott lesz lenne íze, és akkor kész, ennyi az egész, ez egy ilyen szovjet állvány, egy nagyon jó kis. Ja, azt elviszedek oda? Na mi van, Dávid? Hát ez ilyen picire összecsukható ekkorára. Tudom, csak akkor az oda ki lesz így állítva. Hát a sarokból és rajta lesz a videókamera. És akkor még itt is még ennyit lehet rajta magasítani, de hát erre szerintem nincsen szükség elég ekkorára. Szia, Dávidkám! Kocsi! Szia! Okos kutya! Mi van, kutyikám? Megáll. Okos kutyi. Üljél le, okos. Ülsz. Mi van, okos kutya? Jó van, na. A kutya. Üljél le. In the battle for European domination, Sega and Nintendo have other projects online, with Sega targeting a new campaign at 5 to 11-year-olds. And there are plans by the computer games industry as a whole to access homes through cable. And with millions of pounds more to spend for Christmas, marketing men... Miért? Mert mondtam már mióta, hogy fájt a térden. Nem kell nézni. Hát akkor mi lesz? Hogyha nem jön kocsival? Hát igen, a tompa nem jön kocsival. Valamilyen megoldást találni akkor kell. csak nekünk van a két kocsink. És akkor külön megyünk, azt én nem akarom. Ide nézzem, milyen? Szép? Szellőzted? Tudod, milyen jól néz ki? Hát egyszer biztos. De jó, nem de inkább úgy szeretnék. Ez lenessen. És akkor az van kiírva, hogy rec. Annak is kell kiírva lenni. Akkor veszem? Akkor veszed. És hogyha nyomkodod azt a kettőt, akkor hol közelebb jön, és azzal állítod a távolságot. És
Csak ne remegtesd, mert akkor nem lesz jó. Szia, pofim! Hát szia, szép. Tök szép vagy. Most nagyon szép vagy. Gondolom. Küldj egy puszit. Reklámálja nélkül mindenki még hívott a Ki? családot. Azt sem tudom, Petőfi utca 33, hát tudom, és 19. hát a Ficsek utca. Azt tudom, a Petőfi. Azt az, hogy azért, milyen, hát ez állok a házhoz. Ne ízé, mert nem szeretem. Miért nem? Azért. A házhoz Belőle a sérót. Mi? Sérót lőttél? Ne csinál, nem szeretem, úgy utálom, amikor engem izélnek. Hagyjál békén, már nem szeretem. Attila! Sem menjek a picsa. Tudom én, azt tudja, hogy a 10-re. Gyere a pöttyösre, várjál. Gyere ide, gyere várjál. Üljél szépen. Várjál, hogy adj nekem pacsit. Üljél szépen. Szóval 33, hát most benne vagy, küldök neki egyet, hát hogy gyűjjön el annyira akar az én most elátolok. Okos, szia! Ezt így vesz föl. Már fel van. Szia! Ahogyan nyol. Milyen Meg vagytok kerekítve.